tegnapi élő Facebook live videó után azt ígértem, hogy ha lehetőség nyílik rá, akkor legközelebb már a vízpartról próbálok bejelentkezni. Az ígéret szép szó, ha betartják, úgy jó. Az időjárás ebben most nem gátolt, és szerencsére sikerült időt teremtenem arra, hogy kijöjjek, és néhány olyan praktikát bemutathassak nektek, amelyek segítségetekre lehetnek már az év első horgászatai során, hogy kezetekben tarthassátok az év első pontjait. Olyan csalogatóanyagokra van szükségünk, amelyek ekkor is egyértelmű... Köszönöm szóltál. Nézd. Hallod, ez nem is lesz rossz hal. Hideg víz ide, hideg víz oda. Megszólaltatta a féket. A lehető legfinomabb eszközöket hoztam magammal. 3 méteres ultralight Prometheus féder volt, a másik 3 méter 30-as. Szágban a február első pontja. Égolvadás után az első pont. A hidegvízi horgászatok során az év első pecáihoz nincs szükség nagy mennyiségű csalogatóanyagra. Viszont amit használunk, az garantáltan olyan legyen, amely hidegvízben is dolgozik. Már is megmutatom azokat, amelyeket én erre az alkalomra választottam. A legjobbnak a Ready Method Winter etetőanyagot találom a saját választékunkban. Ez egy olyan komplett kész etetőanyag, amely nedves állapotú. Az acskó felbontása után egy törőszitán áttörve tulajdonképpen azonnal kosárba tölthető. Nagyon intenzív, természetes alkoholt tartalmazó, igazán különleges keverék. Hogyha a várakozási idő meghaladja a 20-30 percet, már pedig a hidegvízi horgászatok során erre igen komoly esély van, akkor használjunk olyan csalogatóanyagokat, amelyek megvárják a később érkező halakat. Ehhez remek alternatíva a Ready Method pellet. Ugyanazokban az ízekben készül, mint a Ready Method etetőanyag család, és ebből 2 olyan van, amely számomra a legtöbb halat adta a hidegvízi horgászatok során. Az egyik a Winter, a másik pedig a Chili. Ez is egy olyan kész, megrendesített pellet, amelyet az acskóból kivéve azonnal kosárba lehet tölteni. Egy kicsit szétmorzsoljuk, hogy ne legyenek benne nedves göröngyök, és már kész is. Rendkívül leegyszerűsít egyébként ez a horgászat folyamatát, hiszen a hideg időszakban, néhány Celsius fokos vízben a megfelelő állagú etetőanyag és pellet elkészítése, ha száraz alapanyagokból kellene ezt elkészíteni, sokkal körülményesebb lenne. Viszont ezeket mi már megtettük, nektek nincs más dolgotok, mint használni. És ha marad belőle még valamennyi, akkor simítózárnak köszönhetően lezárva akár több hétig a hűtőben el tudjátok tartani. A rapid, gyors horgászatokhoz nehezen tudok jobb csalogatóanyagokat elképzelni. Egy dologra kell ügyelni, amikor ezeket kibontottuk, akkor mindenképpen bele kell helyezni olyan zárható fedelű dobozkába, amelyben nem tudnak kiszáradni. Mivel lőttük ennek a tökéletes nedvesség tartalmát, de ugye még ha hideg van, akkor is azért tud száradni, és a későbbiek folyamán, ha túlságosan megszáradt, akkor meg nehezen lehet kosárba tölteni. Ez most így, ahogy van, tökéletes. Hidegvízi horgászatok során célszerű 1-2 szem csontit a finom 10-es fine csalitüskére feltűzni. Ez a csalizási folyamat első lépése. Most 1 szemet fogok ide finoman feltűzni. Ez így néz ki. Majd mellé tűzök 1 szem Flow Method Wafter peletet. A 6-os készlet mindig nálam van, így minden alkalommal tudok alkalmazkodni a halak változó kapókedvéhez. Elsőként nagy kedvencemet, a Flow Method Wafter édes anász ízesítésűt fogom csalitüskére feltűzni.
Van egy apró trükk, amit időnként szoktam alkalmazni, nem hosszába, hanem keresztbe tűzöm fel. Szerintem így még nagyobb felületben látszik a hal számára, és gyakorlatilag ennek az apróságnak köszönhetően még előbb van kapás. Gyári töltőszerszámot finoman színültig töltöm. Majd fogom a kosarat, és ebbe belenyomom. Nyugodtan össze lehet passzírozni, nem kell attól félni, hogy túlságosan keményen kerülne bele a kosárba. Oldódását optimálisra hangoltuk. Most helyezem bele a töltőszerszámba a csalit, és erre most Ready Method Winter etetőanyagot töltök, újfent belenyomom a kosarat ebbe, majdnem kész a bevetésre váró kosár. Egy apró finomsággal lehet ezt még fokozni, ez a Blendex Serum aroma, ebből is a fokhagyma mandula, ami a hidegvízű horgászatok során nagyon-nagyon hatékonyan működik. Ezzel a tömény aromakoncentrátummal még előbb a halak figyelmét a kosárra tudjuk irányítani. Így fogom bevetni. A kis erőgép. Nem bírok betelni a februári pontyok fárasztásának élményével. Jönnek ezek szépen sorban, mint az óvodások. Legalább annyira várják már a pontyok is a tavaszt, mint ahogy mi horgászok. Nem kellett sokat várni ő rá sem. Lám milyen szép halat adott ez a technika. Leesett a csali a tüskéről. Gyönyörű szép ponty. Ha már kiolvadtak a tavak nálatok is, ne késlekedjetek. Mielőbb próbáljátok ki ezeket a praktikákat, és küldjétek el, hogy nektek milyen eredményt hozott.